A vádirat szerint a 47 éves férfi 2022. augusztus 27-én 16 óra körül érkezett egy karcagi sörözőbe, ahol már egy ideje ott tartózkodott egy településbeli férfi ismerőse. Mindketten italoztak, így 19 óra körül mind a vádlott, mind a sértett ittas állapotban voltak. A 47 éves férfi ekkor vitatkozni, kötözködni kezdett a férfi ismerősével, majd kihívta a kocsma elé, hogy ott beszéljék meg a vitájukat. A férfiak kimentek a kocsma elé, és itt a betonjárdán egymással szembefordultak. A sértett férfi mindkét kezét nyitott tenyérrel mellkasáig felemelte, mire a vádlott egy alkalommal ököllel a fejére ütött. Az ittas állapotban lévő férfi az ütéstől hanyatt esett, és nagy erővel beütötte a fejét a betonjárdába, majd elájult. A sörözőben lévők az ájult férfi segítségére sietve ki akarták hívni a mentőket, amit a bántalmazó feleslegesnek vélt. Végül a söröző pultosa értesítette a mentőtiszt édesapját, aki oda sietett, és látva a sértett férfi állapotát, azonnal hívta a mentőket. A bántalmazott férfi a gondos orvosi kezelés ellenére 2022. szeptember 7-én a bántalmazás következtében kialakult koponya és agysérülései miatt életét vesztette. Az ügyészség a vádiratban a férfivel szemben börtönben letöltendő szabadságvesztésre és közügyek gyakorlásától eltiltásra tett indítványt. Az ügyben a szolnoki törvényszék fog dönteni.